Halleluja, drága mennyi Atyám, Jézus Krisztus hatalmas nevében elédbe megyek a báránynak vére által, Uram. Köszönöm neked a kegyelmet, hűségedet, Uram. Köszönöm neked a féltő szeretetedet. Köszönöm a báránynak a vérét, és kérlek ezzel a drága szent vérrel. Most meg, Uram, szentelj meg mindannyiunkat, a hallgatóinkat. Kérlek add, hogy nagyon sok embernek az élete a mai napon is meg tudjon változni. Megáldjuk, Istenem, a családokat, házasságokat, a gyermekeket, Istenem, hogy az Úrnak a tanítványai legyenek, hogy el ne felejtkezzenek a Te törvényedről, Uram, a Te igédről, a Te beszédedről, Istenem, hanem arról gondolkozzanak, hogy jó szerencsések legyenek, olyanok legyenek, mint a folyóvizek mellé ültetett fa, amely idejekorán meghozza gyümölcsét, és levele nem fog elhervadni, és minden munkájában jó szerencsés lesz. Kérlek add, hogy így menjen ki a mai napon is a Te igéd, Istenem. Kérlek, hogy hozd a változást, Uram, hozd az áttörést, Istenem, és hiszem, hogy amit elkezdtél mindannyiunknak az életébe, Uram, azt Te, Uram, végig fogod vinni, Uram, dicsőségesen. Köszönöm neked a báránynak a vérét, Istenem. Kérlek, hogy szabadíts meg mindazokat az embereket, akik az ördögnek a rabságába, a fogságába vannak, hogy ők is megtapasztalják, Uram, hogy milyen a valóságos szabadulás, amit a Te fiad Jézus Krisztusba adtál meg, a Te benned hívőknek. És köszönöm neked, Uram, az evangéliumot, a Te igédet, kérlek, hogy kent fel az én számat, adassék szó az én számnak a megnyitásakor, hogy mikor szólom a Te beszédet, bátorsággal tudjam szólni, hogy a hallgatóknak a számára áldás legyen és épülés legyen a Jézus nevében. Isten áldjon meg benneteket, nagy szeretettel üdvözöllek az Úr Jézus Krisztus hatalmas nevében, akik itt vagytok, hallgatjátok Istennek a beszédét, vagy vissza fogjátok hallgatni. Kérlek, hogy a mai napon nyisd meg a te füledet Istennek az igének a hallására. A mai napon az a címe ennek az adásnak, hogy én melléd adtam azokat az embereket, akiknek jobbá tudod tenni az életét, akiknek az életébe örömöt, békességet tudsz adni, akiknek a szívébe változást tudsz hozni. És Isten azt akarja, hogy a gyermekeink is megtérjenek, hogy az Úrnak a tanítványai legyenek, hogy ne úgy éljék le az életüket, hogy a mi sorsunkba, a mi elrontott életünknek vigyék vissza a pályáját, hogy ők visszamenjenek abba az életbe, ahonnan még kijöttünk. És ugye egy szülőnek ez a legrosszabb, mikor azt látja, hogy a gyermeke ugyanabba az állapotban van, ugyanabba a sárba mászik bele, mint amiből te kijöttél, amiből én kijöttem, és egy szülő hogyan tudja ezt helyreállítani, hogy a gyermekei, hogy a családtagjai ne ugyanebbe az állapotba kerüljenek. A Bibliának erre az útmutatásra, hogy tanítsuk meg a gyermekeinket, hogy mikor megöregednek, hogy mikor megvénhetnek is, akkor is Istennek az igét forgassák. És tudod, erre Isten kiválasztotta az ő népét, mind Izraelt, mind azokat a hívőket, keresztényeket, akiknek Isten adta az ő beszédét, adta a Bibliát, és Isten azt kéri, hogy mi a gyermekeinket, a családtagjainkat tanítsuk meg Istennek az igére, hisz ők azok, akik a következő jövőt fogják majd erősíteni, azokat a fiatalokat, azoknak a fiataloknak az életébe fognak szólni, akiket mi már nem tudunk elérni azért, mert vagy elhagytuk már ezt a földi életet, vagy nincsen nekünk lehetőségünk a fiatalok fele szólni. Ahogy van egy ilyen mondás is, egy szólás, hogy gyereknek gyerek a barátja, ezért nem tudunk mi felnőttek elérni más fiatalt, más gyerekeket, egyedül csak a saját gyermekeinket, házunknak a népét. És ugyanígy Mózesnek az idejében Izrael, mikor kivonult Egyiptomból, előtte Istennek volt egy üzenete az atyákhoz, az apákhoz, azok, akik ott vannak benne a házban, akik már hallották Istennek a hangját, akiknek már van elhívás a szívükbe, hogy a gyermekeiknek az életébe is mutassák be a bárányt, a názáreti Jézus Krisztust, és tudjátok, úgy tudjuk bemutatni Jézus Krisztust, a bárányt, a mi családtagjainkban, hogy lehet, hogy elmondjuk az életünknek egy történetét, egy szakaszát, hogy fiam, engem Isten megszabadított a kábítószer
életből, megszabadított a bűnözésből, valakit Isten visszahozott az öngyilkosság, a halálnak az állapotából. És ugye ezért fontos, hogy az atyák miután megtértek, miután befogadták Jézus Krisztust a szívükbe, akkor ezt a bárányt behozzák az ő otthonukba, az ő családjukba. Miért? Mert azt mondja a Biblia, hogy az ördög, mint ordító oroszlán jár körülöttünk, hogy kit és hogyan nyeljen el. És hogyha egy szülő látja a gyermekének az életébe, hogy a gyermekének a sorsa ugyan destruktív, ugyanolyan romboló állapotba kerül, mint amilyenben mi voltunk fiatalon, akkor egy szülőnek, egy apának el kell szörnyűködnie, hogy vajon mi az, amit elrontottam, mi az, amit rosszul tettem az én gyermekemnek az életébe, mi az, amivel tönkretettem a gyermekemnek az életét, hogy a gyermekem életébe az a húsvéti bárány nem tudott megoldást hozni. Pedig a családban a Pészaknak az idején, az elkerülésnek az idején Isten azt akarta, hogy a gyermekek a családdal együtt nőjön fel ez a húsvéti bárány, és mikor eljött a leülésnek az ideje, akkor a családfő, az apa elvágta a báránynak a torkát, kifolyatta annak a vérét, és azok a gyermekek, akik látták azt a bárányt, akik játszottak vele, elszörnyűködtek, hogy az apa ilyen rossz dolgot tesz, megöli ezt a bárányt. És ugye ez rámutat az atyának az üzenetére, hogy Isten úgy szerette ezt a világot, hogy az ő egyszülött fiát, Jézus Krisztust odaadta, hogy el ne vesszen, hanem örök élete legyen annak az embernek, aki hisz ő benne. Persze ezt az evangéliumot nagyon sokan nem fogadják, és miért nem fogadják ezt az evangéliumot? Nem azért, mert a szülők nem tudják átadni az evangéliumot, hanem van, mikor azt mondja a Biblia, hogy maga Isten az, aki megkeményítette a gyermeknek a szívét. Nem a gyermeknek a szívét így pontosan írja a Biblia, de van egy ige, amely azt mondja a János evangéliumában, hogy ő volt az, aki megkeményítette akár a fáraónak a szívét, hogy ne higgyen, és nagyon sok embernek. A mi dolgunk, a mi feladatunk egy szülőnek, egy apának, vagy azokban a családokban, ahol nincsen apa, ahol sajnos az apák eltűntek, egy másik hölgy miatt leléptek, ott a hölgyeknek kell a családnak az élére állnia, imádkozniuk, hogy megmentsék a családtagjaikat. Hogyha ez nem történik meg sajnos, akkor a gyermekek, a családtagok el fognak veszni, az életük romokba fog kerülni, tönkre fog menni az életük. Isten azt akarja, hogy a mi gyermekeink ne a romokba, ne a pusztulásba kerüljenek, ne ugyanabba a romboló állapotba kerüljenek, vagy később ilyen szilucid alkatok legyenek, akik akár öngyilkosságot fognak elkövetni, vagy begyógyszerezik saját magukat, hogy jobb legyen az életük, hogy véget vessenek ennek a földi életnek, hanem Isten azt akarja, hogy a fiatalok vagy a következő generációk megkapják a szüleiktől azt az örökséget, ami nem anyagi örökség, nem fizikai örökség, hogy erős vagy, hogy jó adottságaid vannak, hanem szellemi örökséget adjon át egy apuka, akitől Isten azt várja, hogy pap legyen a családjába, hogy mi magunk megtanítsuk úgy a gyermekeinket, hogy ők se tévedjenek el az úton, hisz nekik is lesznek egyszer gyermekeik, nekik is lesznek családjuk, férjük, feleségük, nekik is lesznek olyan háztartásukban olyan gyermekek, személyek, akiknek át kell, hogy adják az evangéliumot, és az azért kell, hogy egy szülő tudatosítsa magában, hogy nekem már most, mikor kicsik a gyermekeim, mikor még van időm, van ráhatásom az életükbe, még akkor avatkozzak be, szóljam nekik az Istennek a beszédét. Ha ezt nem tesszük meg, jönnek a világi barátok, hip-hop, egy perc alatt, 2 perc alatt leépítik a gyermeknek az elméjét, a szellemét, és olyan messze viszik az Istentől, hogy a szülő fogja mondani, fiam, hol rontottam el. Van erre egy nagyon jó példabeszéd is, ami nem a Bibliában van megírva, hogy egy nagypapa találkozik a kis unokájával, ez a kis unoka már 18-20 éves, és az unoka kéri a nagypapától az autóját, és mondja a nagypapa a gyermekének, a kisunokának, odaadom, drágám, persze a kocsimat, csak egyet kérek tőled, hogy vigyél el engemet egy helyre, és miután elviszel engem egy helyre,
akkor majd később 2:30 vidd el az autómat a szerelőhöz, csináltasd meg ott az olajcserét, mindent precízen végezzenek el ők is, és miután ők végeztek vele, te 4:30 gyere el értem. A kis unoka megígérte, hogy igen, mindent meg fogok tenni, úgy, hogy nagypapa, te kérted. Eltelik az idő, a kisgyermek elviszi a nagypapát az adott helyre, és utána a kisfiú boldogan vezeti tovább egész nap az autóját, eltelt az idő, a kisfiú el nem vitte a kocsit az autószerelőhöz, sőt, még a nagypapához is késve tudott odaérni. És ekközben fölhívja a nagypapát, és mondja, nagypapa, ne haragudj, de az autószerelő olyan lassan tudta csak kicserélni rajta az olajat, olyan sok időt tellett, még várni is kellett, hogy befejezze az autónak a szerelését, hogy sajnos emiatt késtem. A nagypapa erre azt mondta az a kis unokának, drága unokám, semmi baj, menjél csak nyugodtan, haza most a kocsival, én egyedül szeretnék hazamenni. A kisgyermek, a kisunoka nem értette ezt, hogy nagypapa, de hát miért teszed ezt? Miért kell, hogy egyedül menjek haza? Nem tudta, hogy a nagypapa közben fölhívta az autószerelőt, hogy hol van a kisfia, az unokája, hol van az autója. És tudod, a nagypapa, amin elgondolkozott, hogy mi az, amit elrontott az unokájának az életébe. És látjátok, mindannyiunknak van egy kérdés, amit fölteszünk a szívünkbe. Ha a gyermekem, ha az unokámnak az élete nem jó sorsba megy, nem jó irány fele megy az élete, mi az, amit elrontottunk? És nagyon sok szülő ezért van az, hogy hosszú ideig akar élni. Mert azt mondja, a gyermekémet nem tudtam megtanítani Istennek a beszédére. Megpróbálom majd valahogy az unokáimnak az életében helyrehozni azokat a dolgokat, amiket úgy érzek, hogy felnőtt koromban elrontottam, mint hogy nagyon sok ember megfogalmazza, hogy mikor felnőtté vált, és elmúlik az életének az esztende, és azt mondja, mindent elértem, van gazdagságom, van pénzem, de az egész nem ér semmit. Egészségem, és hogyha van, semmit nem ér, hogyha látom, hogy a gyermekeim, ha az unokáimnak az élete ki van sikolva ebbe az életbe, tönkre kezd menni az életük, ők is ugyanabban a cipőben vannak, mint amiben én jártam. És ugye egy nagyszerű apuka mindig fölteszi a kérdést, vajon tényleg így, ahogy Isten kérte tőlem, megtanítottam az én gyermekeimet, mi az a 10 parancsolat, megtanítottam az én gyermekeimet arra, hogy kell az Úrral járni, hogy kell segítségül hívni az ő nevét. És látjátok, a mi felelősségünk egy szülőnek, egy apának, vagy később nagypapáknak, nagymamáknak, az, hogy hogyan tanítsuk meg a gyermekeinket, az unokáinkat arra, amit másképp kellett volna, hogy csináljunk mi a saját magunk életébe. Egy nagyszerű igazság, amit mindig szoktam mondani, amit a 2 Mózes 17-ben megtanultam, hogy az, amit a szülők nem harcolnak meg, azért majd a gyermekéknek kell nagy árat hozzanak. És az, amit te saját magadban nem tudsz legyőzni, nem tudod megöldökölni a gonosz vágyat, a paráznasságot, a gonosz tisztátlan kívánságokat, házasságtörést, a lopásokat, a hazugságot, azt majd a gyermekeidnek kell majd megígyák. Majd ők is, mikor látod őket ugyanabba a cipőbe, és fogod mondani, ez egy átok, ez egy familiáris átok, szellem, démon, aminek meg kell törni az erejét az életé, a családom, gyermekeim, unokáimnak az életébe, hogy ők ne ebbe az állapotba kerüljenek. Hogy nagyon sok pszichológus is azt mondta, hogyha Uram maga a dohányzásra szenvedett, vagy az alkohollal, akkor hiába maga megszabadult és hozott egy döntést, hogy leteszi a cigarettát, letesz minden olyan dolgot, ami károsítja a maga egészségét, de tudja meg, hogy sajnos ezeket a dolgokat már genetikailag átörökítette az ő gyermekének, az unokáinak az életébe. A DNS-ünk sajnos így működik, hogy nagyon sok dolgot elraktároz, amit a szülő, amit a nagyszülők magukkal hoztak. És mondhatod, hát ez csak a betegségekre igaz, de ez nem így van. Meg észrevették, hogy
hogy kísérleteztek állatokon is, képzeljétek el, hogy maga az állat is, mikor menne enni arra a helyre, ahol kiszórták neki az ételt, áramot helyeztek a földre, vagy a növényre, és mikor az állatok egy bizonyos időben mentek enni, mindig áramot szórtak, elindították az áramot, és az állatok megijedtek, az áramtól féltek. De egy idő után képzeljetek el, hogy a csótányok rájöttek arra, hogy ezt valahogy lehet, ezt az impulzus valahogy vissza is utasítani. És látod, van a közösségnek egy ilyen ereje, egy gyülekezetnek is, egy egyházi közösségnek, hogy a rosszat, a bűnt meg tudjuk állítani. Mi úgy gondoljuk, hogy ahogy mondja a Biblia, az Istennek a beszéde, hogy tetszett az atyának, hogy az igehirdetésnek a bolondsága által tartsa meg a hívőket, ezért Isten arra kér bennünket, hogy ezeket az impulzusokat, amik rossz helyről jönnek, amelyek ártani akarnak a gyermekeink, unokáinknak az életébe, mi nem másképp tudjuk megállítani, nem a verés, nem a pofon által, hanem nem másképpen, mint az igehirdetés által és a beszélgetés által. Hogy nem olyan régen volt egy iskolai találkozó XY emberekkel, és megkérdezték a szülőket, hogy mit gondolnak, hogyan lehet helyreállítani a gyermekéket, hogy ne csinálják tovább ezeket a bűnös dolgokat. Mindegyik szülő mondott valamit, az egyik szülő azt mondta, pont amiatt a gyerek miatt van ez a baj, akinek pont nincs itt a szülei, akinek amúgy 5 testvére van még rajta kívül. Látod, minden szülő keresett valami kifogást, mint ahogy látjuk ezt Ádám és Évának az esetében, hogy mindenki keres valami kifogást. Nem én vagyok a hibás, az asszony. Az asszony mondja, nem, én vagyok a hibás, a kígyó a hibás. Közben van mindannyiunknak döntésünk, hogy másképp fogunk gondolkozni. És ezért kell, hogy mi magunk olyan igehirdetők legyünk a saját családunkba, a saját otthonunkba, akik olyan ráhatással vagyunk a gyermekénkre, hogy fiam, a legjobb döntést hozd az életedben, mert nem ezt teszed, akkor azt mondja a Biblia, hogy fiam, minden, amit csinálsz, egy idő után Isten számot fog kérni, mikor te megöregszel, mikor te megidősödsz, mikor eléred azt az életkort, hogy azt mondja Isten, hogy jó van, fiam, cselekedted ezeket a dolgokat, stb., de ezek a dolgok miatt én, mint a mindenható Isten, számon foglak kérni az ítéletnek a napján. És ezért a jó szülő idejében le kell, hogy vágja azokat a rossz hajtásokat, amit átörökítettünk a gyermekeinknek, vagy amit a környezetükben átvettek. És én mondtam ebbe a szituációban ennek a családnak, hogy figyeljetek, nem csak az a másik gyermek tehet arról, hogy a gyermekeid, a gyermekeink rossz irányba mennek, hanem mi magunk is, ha nem tettünk meg elég dolgot, ha nem volt elég időnk arra, hogy leüljünk a gyermekeink és mondjuk, fiam, ne menj ezen az úton. Ez az út járatlan út. Ez az út olyan út, amely a veszedelembe visz. És tudod, ha megértik a gyermekeink, akkor vagyunk jó apák. És tudod, ez az, amit a bölcs nagypapa is elgondolkozott azon, vajon mit követtem el? Mi volt, ami miatt az én unokám ilyen rossz életet kezdett el élni, hogy elkezdett nekem hazudni? És mi magunk mindig egy felnőtt szülő itt tanítja a gyermekét, hogy én soha nem akarom, hogy a gyermekem olyan ember legyen, akit a társadalom kivet, kiközösít, vagy azt fogják mondani, hogy te nem ebbe a világba tartozol, nem az egészségeseknek a környezetébe. Tudjuk nagyon jól a Biblia alapján, hogy jó erkölcsöt megrontanak rossz, vagy hogy mondja más fordításban a Biblia, gonosz társaságok. De mi szülők akkor is vegyük azt a pálcánkat, az Istennek az igének a pálcáját, hogy hirdessük a gyermekeink felé az evangéliumot, hogy ők is megtérjenek, hogy ők is úgy fogadják el a páskát, az úrvacsorát, hogy ez nem másról szól, mint a bárányról, aki meg akarja változtatni az életünket, meg akarja változtatni az életednek a sorsát. De te nem akarod a páskát elfogyasztani, amit az édesapád levágott, vagy amit a mennyi atyád a mennyből elküldött, akinek a báránynak a vére föl van kenve az ajtófélfára, szemöldökfára, drága fiam, akkor az életed sajnos tönkre fog menni.
el fogsz veszni, fogod érezni, depressziós vagy, fogod érezni, hogy az életed rossz helyzetben van. Azt fogod érezni, hogy ugyanolyan állapotba kerültél, mint az az ember, aki bement a mocsárba, és nem tud onnan kijönni, mert minden egyes lépésnél, ahogy megy beljebb a mocsárba, nem más kezdődik el az életébe, egyre lejjebb fogja vinni őt a mocsár. És ezért mondja a Biblia, hív segítségre az Úrnak a nevét a nyomorúságnak az idején, meg fog téged szabadítani, és te fogod őt dicsőíteni. De hát ezt nem teszed meg, akkor nem jön az életedbe az Istennek az áldása, nem jön az Istennek az ereje az életedbe, amelytől ki tudsz jönni abból a sárból. És tudod, ez a sár nem más, mint a bűnök, amik körbeveszik az embernek az életét. Először az ember tesz egy lépést, csak egy kis bűnt csinál. Csak hazudott, hazajött már az óvodából, ahogy szokták mondani, hogy egy anyuka megszüli a gyermekét, de a szívét, az életét nem mi szüljük meg igazából. Annak egy külső befolyások vannak, amit lát az óvodába, hall a tévében, hall a közösségekben, és ezek a gonosz beszédek, vagy azok az emberek, azok a mérgező emberek, mondjuk így, akik láttam úgy jó emberek, csak sajnos az életükben ott van a keréktörés, a kerékvágás, mert az anyja elhagyta, kidobta, vagy éppen ott hagyta a kórházba, betette egy inkubátorba, hogy majd nevelje föl XY, aki majd ki fogja hozni ezt a gyermeket onnan, és Isten azt akarja, hogy ezek a roncs emberek, ezek a roncs életű embereket mi magunk olyan hívők legyünk, olyan keresztények legyünk, akikre ezek az emberek nem tudnak ráhatást tenni, hogy mi is tönkre menjünk, mi is depressziósak legyünk, mert nézd meg, csak van egy barátom, aki sajnos mentali handicaptel szenved, szellemi fogyatékos. Ez a fiatal gyermeknek van egy-két érdekes beszólása, és mivel hogy szeretem ezt a fiatal gyermeket, én magam is szoktam úgy viccelődni az ő hangszínébe is. Látod, akiket szeretünk, azoknak átveszük a stílusát. Átveszük a szokásaikat, ahogy fiatalon, mikor én is fiatal voltam, volt a Popcorn, a Bravo újság, és néztük, hogy a híreseknek, a celebeknek milyen tetoválásaik vannak, és akkor beszélgettük, na nekem is lesz a karomon egy ilyen tetoválás, stb. Stb. Valaki megtette, valaki nem tette meg, de látod, amire nézünk, akire nézünk, olyanná változik az életünk. Ezért a Biblia azt mondja, hogy emeljétek föl ti fejeiteket, hova? A názareti Jézus Krisztusra. Mert azt mondja a Biblia, hogy az én segítségem az Úrtól van, aki teremtette az eget, a földet és a tengert, és mindazt, amit látok. Látod? A gyermekénket nem tanítsuk meg erre, hogy Istenre nézzenek az osztálytársak, a barátok, a világnak, a közösségnek a szelleme fog rájuk hatni. És nem olyanok lesznek, mint azok a poloskák, vagy azok a csótányok, akik rájöttek, hogy valahol tudják irányítani az egész rendszert, hogy az áramütés ne tudjon bejönni az életükbe. És látod, ha egy állatnak ilyen ösztöne van, ilyen, nem mondhatjuk, hogy a csótánynak van agya, de lehet, hogy van, bocsássatok, még nem vagyok ebben nagyon jó, de ezt kell, hogy megértsük. Ha egy állatnak van erre hatása, hogy ami rossz az életében, az kizárja, akkor egy szülő hogyan tudja kizárni? Valaki azt mondja, fogom, elviszem a fiamat pszichológushoz, elviszem őt elvonóra, minden megtesznek nagyon sok szülők, találkoztam ilyen fiatalokkal, a szülők elvitték őket drogprezentációkra, hogy ott előadásokat hallgassanak, hiába mondták neki, fiam, drogozol, lányom, drogozol, tönkre fog menni az életed, hiába voltak a rendőrségi dolgok, nem fogta föl a gyermek. És hogy nagyon sok ember így van vele, hogy nagyon sok dolgot a saját életében meg kell, hogy tapasztaljon azért, hogy tönkre menjen. De látod, egy okos ember nem tönkre akar menni, hanem azt mondja, hogy nem, én ezeket kizárom az életemből, de mégis látom azt embereknek az életébe, sorsába, hogy mikor jön egy nehézség, jön egy krízis az életébe, akkor azok a dolgok, amiket utált, ő is megfogja a cigit, megfogja az alkoholt, megfogja
megfogja a kábítószert, a jointot, megfogja azokat a dolgokat, amire tudja nagyon jól, megtanították rá a szülei, fiam, ezt teszed, tönkre megy az életed, és látod? Ezért fontos, hogy egy apa atya legyen, az atya a páter szóból származik, ez nem más jelent, mint aki tanítja a gyermekét, aki segíti a gyermekét, aki ösztönzi a gyermekét, nem csak az Istenhez kell, hogy ösztönözzük, hanem az erkölcsre is. És nagyon sok szülő, azt látjuk, hogy aki megtanította a gyermekét az erkölcsre, nem parázna az ő gyermeke, nem lopós a gyermeke, de ugye ott, ami kimaradt, ami számunkra a legfontosabb keresztényeknek, hogy az Istennel való kapcsolata is jó legyen. Hisz a Biblia azt mondja, hogy az az ember boldog, aki féli az Urat, a második, akinek Isten bűnt nem tulajdonít. Ha akarod, hogy a te gyermekeidnek, fiaidnak, unokáidnak jó dolguk legyen, te magad is légy olyan ember, aki az Istennek az igéjét tanulmányozod, befogadod, beszívod Istennek az igét. Ha te magad, mint egy jó szülő, amire én is rájöttem, ha nem vagyok jó keresztény, hogyan várjam el az én gyermekémtől, ők imádkozzanak, ha én nem imádkozok? Hogyan várhatnám a gyermekémtől, olvassátok a Bibliát, ha nekem az ige olvasás annyit jelent, elolvasok egy fejezetet, kész, passz, le van tudva az egész dolog. Drága barátaim, Istennek az igéje nem egy horoszkóp, nem egy kis mondat, amit ki kell, hogy vegyél, aznap el kell, hogy olvassál, és akkor jön a csoda a te életedbe. Jézus Krisztus azt mondta, akkor leszel áldott, jó, szerencsés, az én igémet forgatod a te szívedbe. Ezt mondta Isten az ő beszédében Józsuénak, Mózesnek, Kálebnek, az igazi patriárkák, az igazi atyák ezt a szellemi örökséget adták át a fiaiknak, hogy gyermekeim, fiaim, Istennek az igéről gondolkozzatok, ne a balgatagságon, ne a csacsiságon, azt tudjuk nagyon jól, hogy a gyermeknek nem kell tanítani a hülyeséget, az jön, a korszelleme jön, ahogy Newton, ahogy csak ráesett az alma, mikor elmékedett, gondolkodott, ugyanígy a hülyeség, a bolondság be tud jönni egy fiatal gyereknek az életébe, mikor ott van az iskolában, mikor ott van egy adott helyen, ahol nagyon sok fiatal összegyűlik, és egy bizonyos szellemmel, ami nem lát az ember, az beszippantja. Ugyanígy járt egyszer, képzeljétek el, Dávid is, mikor ment hozzá a király, és egy vendégséget rendezett, azt mondja, hogy valaki idegen eljött hozzá, és ez az idegennek a hatására, így mondjuk bibliailag, hogy egy gonosz szellemnek a hatására Dávid azt a döntést hozta, levágom nem a saját bárányomat, levágom a szegény embernek a bárányát. Tudod, mit jelent ez? Azt jelenti, hogy az ember így él gőgösen, már büszkén a bűn miatt, hogy azt mondja, mert ugye Dávidnak az életébe bejött a házasságtörés, az ölés, ahogy megölte Uriást, megölte az ő idézőjeles szerelmének az akkori férjét. És látod, hogy a gőg, a büszkeség bejön a bűn által, és ezért így tudott hozzámenni a próféta is, hogy nagyon bölcsen adta oda a tanulmányi beszédét, hogy tudta nagyon jó a királynak csak úgy beszólni, nem egy jó szerencsés dolog. És ugyanígy beszólni egy bűnös embernek, hogy térjél meg, hagyd el a bűneidet, változtass meg a gondolkozásod, fiam, mert ha nem ezt teszed, akkor Istennek az ítélete lesz az életedben. Gondolj bele, hogy voltak személyek a Bibliában, akik nem voltak jó apák, ilyen volt Éli pap, aki nem tudta megrenoválni a családját, nem tudott szólni a családjához, fiaim, ha mindenható Isten ellen vétkeztek, ki tudna perbeszállni, ki tudna közbejárni Istennel, tudod, ha Istenné el van határozva egy dolog, akkor rettenetes dolog, azt mondja a Biblia, az élő Istennek a kezébe esni. Ezért nagyon fontos, hogy mi atyák, apák, olyan személyek legyünk, tanítsuk a gyermekeinket, böjtöljünk a gyermekeinkért, kiáltsunk a gyermekeinkért, mondjuk Istenem, ki vagy a mennyekben, nem így, mint a katolikusok, hanem mondjuk, Uram, szabadíts meg a gonosztól, nem csak engemet már, hanem az én gyermekémet, családomat is. Tudod, elgondolkoztam, hogy lehet Éli pap, ezért talán mint egy jó pap, így volt vele, talán Isten tud könyörülni. Talán így, mint ahogy volt Jónás is, hogy azt mondta, mikor a tök elhervadt a feje fölött, azt mondta, hogy
amúgy Istenem, tudtam, hogy te jó Isten vagy. Tudtam, hogy te beleavatkozol, de valljunk valamit meg magunknak, hogy mi nem ilyen passzív keresztények leszünk, nem olyanok leszünk, mint Éli, nem tanítjuk meg a gyermekeinket, nem segítjük őket, hogy megváltozzon az életük, hanem mi olyan keresztények legyünk, akik azért veszünk Szent Szellemet, azért veszünk tüzet, nem azért, hogy az emberek lássák csak, hogy kiáltozunk, hanem azért, hogy a gyermekeink szabadok legyenek. Amen. Hogy meg tudjanak szabadulni. Ha nem tesszük meg, nem ezért gyűjtünk kenetet, hanem, ahogy mondja a Biblia, kincset gyűjtöttetek, de nem a mennybe, nem az örök életbe. Kincset gyűjtünk, csak hogy legyen szép házunk, autóink, de nem adunk át igazi örökséget, szellemi örökséget a gyermekeinknek, el fognak tékozolni mindent. Van egy sztár, aki nagyon jó verekedett, ez a Jackie Chan. 400 millió dolláros öröksége van neki ennek a fiatal embernek, aki már nem fiatal ember, több mint 60 éves. De azt mondta, az én fiam kábítószerezik, nem fogom adni az én áldásomat, az én vagyonomat, az én gyermekeimnek, hogy szétrombolják, hogy eldrogozzák még jobban az életüket, és te is ilyen szülő légy. Hozz egy döntést, a te gyermeked nem drogozhat, nem csak most, a közeljövőben se, a te unokáid nem fognak drogozni, nem lesznek a világnak a szennyei mocskei, nem azok a személyek lesznek, akik beragadnak a mocsárba, egyik lépés, másik lépés, az óvodától elkezdve, nem voltál jó szülő, nem tudtál rá hatással lenni, hanem te az a személy légy, aki nem úgy, mint Éli pap, nem úgy, mint a másik, mint a harmadik, hanem te légy az a pap, aki ezt mondod, odállok a résre, építem a várost, és ez a város nem másról szól, mint a családod, akit meg kell, hogy védjél. Sokan azt mondják, ó, Isten engem elhívott, nagy gyülekezetem legyen. A legnagyobb gyülekezetünk, ami családunk. A legnagyobb dolog, ahol kell, hogy pásztoroljunk, ahogy van egy közmondás is, hogy az ember a saját házatáján söprögessen. Ezt kell, hogy megértsük. A legnagyobb pásztorlást ott tudjuk elérni a családunknak az életében. Mert hogy az én pásztorom szokta mondani, melléd adtam azokat az embereket, akiknek jobbá tudod tenni az életét. Ez nem egy ige, de egy aranyigasság, amit a 2 Mózes 12. fejezetében benne van, hogy az atyák tanítsák meg a gyermekéket, kenjék föl a báránynak a vérét, az ajtó félfára, hogy a gonosz öldöklő, a pusztító utálatosság ne tudjon bejönni az életükbe, és mi apák ne legyünk olyanok, hogy mikor látjuk, hogy a gyermekének az élete megy a sodrásba, megy a paráznasság, megy a bűnbe, megy az olyan mocskos dolgok fele, amire az ember azt mondja, bárcsak én saját magam is soha nem követtem volna el, vagy soha nem tudnám, hogy mi ez a dolog, amely tönkretesz ennyi fiatalnak az életét. Ezért mi legyünk olyan apák, akik azt mondjuk, ahogy Józsué mondta, én és az én házam népe, az Úrnak szolgálunk! És tudjátok, ez az evangélium, ez az, amire az apáknak a vért kell, hogy kérjék az életükre, gyermekeikre, családtagjaikra, hogy ők is ezt az örömöt, Szent Szellemnek az örömét, erejét átvegyék, mert tudjátok, a gyermekeink tudnak rajtunk nevetni, igaz, drága anyósom? Tudják mondani a gyermekeink, apa, anya, megbolondult, csak az Isten, de drága barátaim, testvéreim, drága családtagjaim, akik itt ültök előttem, környezetemben. Isten ezt várja tőlünk, hogy egy hiteles keresztények legyünk. Azt mondja a Máté evangéliuma, hogy ti vagytok a földnek a sója, de a só elveszti az ízét. Mivel tudják megsózni, mivel tudják azt újra megízesíteni? Ezért, drága testvéreim, Isten adta nekünk az igéjét, hogy minden nap besózzuk magunkat, kapcsoljuk ki az internet, Facebookot, kapcsoljuk ki azokat a dolgokat, amelyek károsak az életünk, gyermekeinek az életébe. Na, olyan emberek legyünk, nem tudunk az Istennek jó tanúi legyünk, hanem legyünk olyan jó tanúi Istennek, akik hűségesen megállunk a bástyán, odállunk a résre, és akkor tudsz jó keresztény lenni, akkor tudsz jó apa lenni. Ezt mondja a Biblia. Van egy ige, azt mondja, hogy felette nagy hiába valóság, azt mondja a prédikátor, mindezek hiába való dolgok.
Azon felül, hogy a prédikátor bölcs volt, még a népet is a tudományra tanította, és fontolgatott, és tudakozott, és így sok bölcsmondást, és igyekezett a prédikátor megtudni sok kívánságos beszédeket, igaz írást és igaz beszédeket. Látod, maga egy bölcs ember, egy pap, a házának a papja, mit kell? Az írásokba kell, hogy jók legyünk. Mi magunk az írásokkal kell, hogy foglalkozzunk. Ezt mondja Dániel könyvében az írás, hogy az utolsó időben megnövekszik a tudás. De igen, mert lehet, hogy megnövekszik a szomszédod, mert tud mindent a Bibliáról, de a szíve távol van Istentől, akkor te vagy ez a személy, akinek Isten adott lehetőséget, megnyitotta a szívedet is, szellemedet is, hogy Istent elfogad, mint uradnak, megváltodnak, akkor neked kell, hogy fontosabb legyen, nem a szomszédodnak, hogy olvasd az igét, hisz te vagy a földnek a sója. Ezt értette meg Salamon a prédikátor könyvébe 12. fejezetének a 11-es versében, és azt mondta, és igyekezett a prédikátor megtudni sok kívánságos beszédet, igaz írást és igaz beszédeket. A bölcseknek beszédei hasonlatosak az ösztökéhez, és mint a szegek erősen le vannak verve a gyülekezetnek, tanítóinak szavai, amelyek egy pásztortól adattak. Mit csinál Isten ezekkel a szögekkel, Istennek az igébe? Jó erősen leveri, mint a sátornak a cölöpei, jó erősen le voltak verve, hogy a szent sátort ne tudja a szél elfújni, a vihar, a sivatagba, a pusztába ne tudja elvinni. Látod? Ugyanilyen a te sátrad, a te családod, a szegek Istennek az igéje, amelyek erősen le kell, hogy legyenek verve a családodnak az életébe, hogy az életüket a szél, a világnak a szele, a világnak a befolyása, a paráznaság, prostitúció, kábítószer, a pénznek a hajszászása, ne vigye el őket az élő Istentől, mert hogyha a bűn miatt megkeményedik a gyermekédnek a szíve, hiába vertél le szöget, fogod érezni, az a szög nem tud olyan mélyre lemenni. Hogy egyszer mi is jártunk Dunakeszin, csináltunk egy vízkerességet, vittem a sátort, és azt hittem, hogy a Dunaparton szépen le lehet majd verni ezt a szeget, hogy a sátor jó ki legyen feszítve, erős legyen, masszív legyen, képzeljétek el. A sódere alatt, egy 10 centi alatt nem más volt, mint kőkemény beton, és nem tudtam a szöget leverni a sátor, mikor jött a szél, majdnem elvitte. Még az volt a szerencsénk, hogy ahogy vége volt a vízkerességnek, gyorsan felöltöztek a gyülekezeti tagok, és abban a pillanatban, amikor a szél meglibbentette volna a sátort, el tudtuk kapni a sátort, hogy ne vigye el. Látjátok? Ezért nagyon fontos, hogy mi prédikátorok leverjük időbe a szöget, mikor még nincs lebetonozva, mikor még az ellenség nem jött be a gyermekénk, a családtagjaink, a házasságunknak az életébe, mikor még az ördög nem hizelkedik a feleségnek, nem hizelkedik a férjnek, addig legyünk mi jó férjek, jó feleség, addig jó légy páter, jó apa, jó atya, amíg otthon vannak a gyermekéd, és tudod őket tanítani, és tudod, mint a fiatal gyermeknek, mikor mondod, fiam, lányom, fog jönni a Mikulás, a gyermek elhiszi. Miért? Mert még kicsi. Ahogy én is, mikor fiatalok voltak, a gyermekeim kicsik voltak, mindig mondtam, fiam, menjél fel az emeletre, apád ott van fönt. Mindjárt futott a nagyobbik gyermekem, futott föl, apa ott van fönt. És közben én voltam az, aki adtam neki az utasítást. Látod? Ennyire fontos, hogy ne a világ befolyásolja a gyermekénket, hanem mi magunk szülők, még idejében kapjuk el a gyermekénket, tanítsuk őket. Ezért fontos, hogy az ige olvasása, tanulmányozása ott legyen az életükben, hogy ők maguk is meg tudjanak változni. Ezért kell, hogy a jó szögek jó erősen le legyenek verve, tanítva legyenek a gyermekek, nem pofozva legyenek, drága barátom, nem mindenkinél használ a pofon. Megkérdezni most itt a gyermekémet, fiaim, jó lenne, a büntetésetek holnap egy pofon lenne? Nem. Halljátok, mit mondanak? Azt mondják, hogy nem. Mi a legjobb büntetés? Nem az, hogy néznek téged, hanem a legjobb büntetés az, von meg tőlük azt, amit nagyon szeretnek. Valaki szereti a
cukrot, valaki szereti csokit, kakaós csigát, ne kapjon. Egy kicsit legyen elvonás egy tünet, egy kicsit érezze, hogy amit tett, súlya van. És legyél bölcs szülő, kérdezd meg, fiam, miért csinálsz te rosszat? Valakinek meg akarsz tetszeni? Vagy hogy gondolkozok, azért van ez a rossz dolog, egy olyan szellemiség van az iskolában, egy olyan rossz gyermek van a környezetünkben, aki miatt tönkre megy az egész. Vagy a harmadik kérdés, tedd föl magadnak, te olyan apa vagy, aki tanítod a gyermekédet, imádkozz a gyermekéddel. Te vagy ez a személy, aki jobbá tudod tenni az embereknek az életét. Én is rájöttem, amiben nagyon sokan szenvednek Magyarországon, nem más, mint az elvetettség. Azért akarok másokon segíteni, hogy az én lelkem ki legyen elégülve, az én lelkemben jó legyen, öröm legyen, hogy na, megtapsoltak Krisztián, ezért akarsz jót tenni, mert szenvedsz az elvetettségbe. Vagy azért akarsz jót tenni, mert tényleg egy Isten szerinti szeretet van benned, és jobbá akarod tenni a környezetedben lévő embereket. De legfontosabb, hogy először a családunkban legyünk apák. A családunkban legyünk olyan személyek, akik megváltoztatjuk az életüket. Ne olyanok legyünk, lássuk, mondjuk, mint ahogy benne van az énekben, hogy bye-bye Szása, kitótál velem, hogy a padödő énekelte. Ne ilyenek legyünk, hogy bye-bye gyermekem, mész a gonosz fele, a rossz útra. Legyünk azok a személyek, akik időben leverjük az Istennek az igét a családunkba, prédikálunk, szólunk hozzájuk, hogy meg tudjanak változni. És azt mondja 14-es vers, mindezekből, fiam, intessél meg, mert a sok könyvek írásának nincsen vége, és a sok tanulás fáradtságára van a testnek. Látod? Ebbe, hogy elfáradjunk, nem a poénkodásokba csak, hanem tanuljuk Istennek az igét, olvassunk könyveket, olyan könyveket, amelyek segítenek bennünket is, másképp alakítsuk ki az életünket, másképp hassunk a gyermekinkre, környezetünkre. Mert tudod, azt mondja a Biblia, hogy mit nyer az az ember, aki az egész világot megnyeri és a lelkébe kártva. Mit nyerünk mi amúgy akkor, mikor jó apák vagyunk, rengeteg embert megnyertünk az Úrnak, de közben látjuk, hogy a gyermekeink, családtagjaink, a szeretteink nem jó úton vannak. Egyszer Flajsz Endre azt mondta, hogy ismert egy személyt, direkt nem mondom ki, hogy kit, meg hogy, azt mondta, hogy hiába volt nagyon jó prédikátor, hiába volt nagyon jó baptista szolgáló prédikátor, de azt mondta, látta, hogy a gyermekei nem az Úrban voltak, csak egyedül az egyik lánya volt az, aki az Úrban van. És látod, ezért nagyon fontos. Ne ilyenek legyünk, megkönnyezzük majd a gyermekénket. Fiam, mit kellett volna másképp csinálni? Ahogy egy anya, mikor látja, hogy a gyermeke megszületett, mi az első dolga? Fogja, odaveszi a melléhez, odaveszi a szívéhez, ölelgeti, fiam, őrizlek téged, szeretlek téged, nem engedlek el. Ugyanilyen szülő légy, mikor növekszik a gyermek, féltsed őt a hidegtől, a hótól, és ezeket jól is teszed. De ne engedd meg, hogy a bűn bejöjjön az életükbe. Ne légy olyan anya, aki mondod, lányom, nyugodtan, feküdj le ezzel a fiúval, nincsen semmi baj. Egyszer úgyis el fog jönni az életedbe az az idő, mikor lesz férjed. Most éljél, most szórakozzál. Ne! Azt mondja a Biblia, hogy mindezekért a dolgokért, drága barátom, Isten számot fog tőled kérni. Te olyan szülő légy, úgy taníts meg a te gyermekeidnek, hogy mikor megöregszenek, mikor megvéhetnek, fognak emlékezni arra, hogy igen, van egy erkölcsi tanítás az életemben. Van Istennek a beszéde az én életemben. Van olyan szó Istentől, amit a szívemben adott Isten, hogy én nem járhatok két úton. Nem járhatok két úton. Isten helyezte az életedbe, hogy a földnek a sója legyél. Engedd meg, hogy az Istennek az igéje fölszántsa az életedet, változást hozzon. És azt mondja a 15. vers, a dolgoknak a summája mindezeket halván ez, az Isten féljed, és az ő parancsolatait megtartsad, mert ez az embernek a fő dolga. Mi az Istennek az akarata az életünkben? Azt mondja, hogy a dolgoknak a summája mindezeket halván ezt, az Istent féljed. Mi kell, hogy az Isten féljed? Úgy mondja, nézd meg, betette, hogy halljad. Kell, hogy prédikáljunk a gyermekeinknek, mert azt mondja a Biblia, hogy a hit honnan van? A hallásba, Istennek az igének a hallásából. Ami apák nem prédikálunk a gyermekeinknek, a gyermekeink hogy fognak Isten félelemre jutni?
hogy fognak megváltozni az életük. Ezt kell, hogy megértsétek, hogy mi tudunk azok a személyek lenni, akik hatunk a gyermekeinkről prédikálnunk. És azt mondja, és az ő parancsolatait megtartsák, mert ez az embernek a fő dolga. Látod, egy atyának a fő dolga nem csak az, hogy adjunk nekik ételt, nem csak az, hogy adjunk nekik inni, drága anyósom, hanem a legfőbb dolog, hogy az Istennek az igére tanítsuk meg őket. Egyszer hívtak engem egy gyerek bemutatására, nem egyszer, de volt egy család, egy nagyon nagy család, akikhez hívtak, egy híres zenész is ott volt, roma zenész, és mondtam nekik, hogy ti elvállaltátok most ennek a kisgyermeknek, hogy a kereszt szülei lesztek. Mondom, a katolikusoknál úgy van, hogy azt mondjátok katolikus ima által, egy ilyen megvallás által, hogy ti ezt a gyermeket a katolikus egyháznak a tanéra fogjátok tanítani, hogy mikor megnő ez a gyermek, fog mindent tudni, mi a katolikus egyház, mi a kereszténység, stb. De mondom, ez a világban csak egy elcsépelt dolog. Igazából a katolikus keresztapák, keresztanyukák, az igazi keresztszülők a világban nem más csinálnak, mint ott, mikor a gyerekre ráöntik a vizet, azt mondják, igen, én vagyok a keresztszülő, stb. Csinálják, ahogy szépen fő van költözve, de igazából soha az életükben nem tanítják meg az unokáikat arra, mi az egyház, mi a kereszténység, kicsoda Jézus Krisztus. És ezért Isten erre kér bennünket, hogy mi jó idejébe tanítsuk a gyermekénket. Ne csak tegyünk egy fogadalmat, Uram, ha nekem gyermeket adsz, úgy, mint ahogy annak érte Sámuelt Istenem, akkor én oda fogom neked adni, nem tényleg, hozzuk meg ezt a döntést, hogy én is hoztam egy döntést, mikor még nem volt gyermekem, mondtam, Uram, ha adsz nekem gyermeked, halleluja, a te munkádra fogom adni, nem fogják az ördögöt szolgálni. És látod, ahogy az imával nyert csatában, ahogy az öregasszony imádkozik, mi is ilyenek legyünk, ne ilyen restek legyünk. Menjél, fiam, majd Isten úgyis vissza fog hozni, nem? Mi azt fogjuk mondani, sátán, ne tovább, kimész a családomból, elhagyod a gyermekeimet, elhagyod a gyülekezetet, ez jelenti az atyasság, ez jelenti azt, hogy tudod, hogy miért van neked gyermeked. Nem szültük a gyermekeinket a pokolra, nem azért vagyunk atyák, mert tudunk nem zenét, tudunk szaporodni, hanem ezért vagyunk apák, hogy a gyermekeinek az életét jobbá tegyük. És újra ezt a bevezető mondatot engedd meg, hogy beívódjon a te szívedbe, hogy én melléd adtam azokat az embereket, akiknek jobbá tudod tenni az életét. És azt mondja a 16-os vers, mert minden cselekedetet az Isten ítéletre előhoz. Minden titkos dologgal, akár jó, akár gonosz legyen az. Látod? Isten előtt amúgy nem tudsz elbújni. Nem tudod ezt mondani, drága anyósom, drága fiam, gyermekeim. Nem tudjátok ezt mondani, hogy majd apa imádkozik. Mint hogy nagyon sok embernek ebben van a hite, mikor valakit eltemetnek, és azt mondják, hogy majd mi most imádkozunk, hogy a purgatóriumból ki tudjon jönni. Drága barátaim, nincs ilyen. Egyedül egy apa ki tudja imádkozni a gyermekét a purgatóriumból, a tisztító tűzből, ebből most, még élnek a gyermekig, még élsz. Most tudod ezt megtenni, ahogy van egy híres nóta, egy ének, ami így hangzik, hogy most élsz. Most vigyázz, hogy jól csináld, mert a legapróbb hibát megbosszulja önmagát. És tudod, ezért fontos, hogy ne a világ legyen erősebb a gyermekünk, családtagjának az életében, hanem egy szülőnek az evangelizálása. A szülőnek, a báránynak a levágása, hogy ér az otthonába, azt be tudja mutatni egy életen keresztül, és azt mondja a gyermek is, hogy így akarok, apa, én is megházasodni, hogy láttam a te életedben, anyával nem veszekszel, boldogok vagytok, szeretitek egymást, hűségesek vagytok. Ez kell, hogy átadjuk a gyermekeinknek, a családtagjainknak, és ez kell, hogy mindannyiunknak az életünkben ott legyen, és erre kérlek benneteket, hogy mindannyian, akik itt vagytok, akár itt körülöttem, akár itt a tévéképernyő előtt hallgattok engem, hogy hozzatok egy döntést, hogy a szívetekből olyan döntéseket hozzatok meg,
hogy úgy tegyétek jobbá az embereknek az életét a környezetetekben, hogy közben a családod, a gyermekeid ne sérüljenek meg. Ne érezzék azt, apának a hiányát, az édesanyjának a hiányát. Tudjuk nagyon jól, hogy rengeteg sors van ebbe az életbe, és rengetegen próbálják jobbá tenni ezt az életet, mint azok, akiknek sajnos betegséggel született a gyermekük, és ezáltal alapítványokat hoztak létre, hogy majd a gyermekeiket, unokáikat betegyék egy ilyen alapítványba, hogy ne menjen tönkre az életük, hogy majd mikor ők majd nem lesznek, akkor is valahogy elédegeljenek ezek az autisták, vagy bármilyen gyermekek. Erre kérlek téged, hogy a környezetedben segíts meg azokat, akiket Isten rád bízott, feleséged, férjed, családod, gyermekéd. Szóld Istennek az igét. Ha kell, ha tényleg Isten rád helyezte a szívedbe, hozd létre árvaházat, ha Isten elhívott téged arra, hogy gyógyítsd a rákos betegeket, tanulj meg, tégy mindent meg a te erőd és a te időd szerint, amit Isten adott neked ebben a rövid életben, hogy jobbá tedd a környezetednek az életét, és nagyon röviden ennyit szerettem volna elmondani. Hiszem, hogy meghallottátok Istennek a szavát, hiszem, hogy jobb apák, jobb anyák lesztek, és arra kérlek, hogy az imát, az Istennek az igével való közösséget ne hagyjátok el. És azt mondja a Biblia, hogy ez az, amely meg tudja tartani a ti lelketeket, ez az, amely jobbá tud benneteket tenni, és van még egy ige, amit föl szeretnék nektek olvasni. Egy pillanat az egész. Már mondom is, ide föl van jegyzetelve. A Kolosséhoz írt levél 3. fejezet 17-es verse. Kolossé 3:17. Egy pillanat. Egy pillanat. Kolossé. Sikereben nem eszembe. Sikereben nem eszembe. És minden, amit cselekeztek, szóval vagy tettel, mindent az Úr Jézusnak nevében cselekedjétek, hálát adván az Istennek, az Atyának is ő általa. Minden, amit teszünk ebbe a földi életben, amit cselekszünk, szóval vagy tettel, ez legyen az, hogy a gyermekédet tanítod, ahogy a környezetedre válaszolsz, akár egy adott szituációban, mindig jusson eszedbe, hogy Istennek a dicsőségére kell, hogy ezt tegyed. Van az én életemben is emberek, akik néha megpróbálják mind a hitemet, mind az én tűréseimet, az ő arroganciájukkal, az ő lenézésükkel, destruktív kifejezésükkel, de rá kell, hogy jöjjek, hogy ahogy mondja a Biblia, hogy a szelíd felelet megtöri még a csontokat is, hogy nem biztos, hogy harciasan kell, hogy visszaválaszolj, visszaszólja, hanem úgy kell, hogy visszaszólj, hogy abba a változás hozzon annak az embernek az életébe, aki amúgy rossz napja volt, vagy az életében olyan kerék törések, vágások vannak, ami miatt nem tud jobb lenni, a szíve meg van már sajnos keményedve. Ezért ez az égét még egyszer felolvasom. És minden, amit cselekeztek, szóval vagy tettel, mindent az Úr Jézusnak a nevébe cselekedjétek, hálát adván az Istennek és az Atyának ő általa. Minden, amit teszünk keresztényként, kell, hogy hálaadás legyen a szívünkbe. Uram, köszönöm a gyermekémet, akiket rám bíztál, hogy tanítsam őket, köszönöm az én anyósomat is, feleségemet, hogy őket is taníthatom a te beszédedre. Köszönöm azokat a személyeket, akik a környezetemben vannak, akikre, Uram, adtál lehetőséget, kegyelmet, kenetet, hogy szolgálják feléjük, hogy az ő életük is megváltozzon, hogy ők is be tudják futni a pályájukat. Ennyit szerettem volna elmondani nagyon röviden, tömören,
mint ahogy mondanák, egy rövid fájba beletömörítve. Legyetek áldottak, az Isten áldjon meg és vigasztaljon meg benneteket, őrizze meg az Úr, és fordítsa az Úr az orcáját tirátok, és adjon nektek békességet. És arra kérlek téged, hogy aki itt voltál, és még lehet, hogy nem hallottál keresztény tanítást, és még nem fogadtad be Jézus Krisztust a szívedbe, de nagyon közel állt hozzád ez a beszéd, kérlek, hogy mondd utánam ezt a rövid imát, hogy Jézus beköltözön a szívedbe, hogy a mai naptól fogva új teremtés legyél, és arra kérlek utána, hogy keresd a környezetedbe egy olyan gyülekezetet, ahol épülni tudsz, újjá tudsz születni víztől, be tudsz töltekezni Szent Szellemmel, és ahol vannak olyan pásztorok, segítők, akik abba fognak téged segíteni, hogy szellemi fejlődés legyen az életedben, hogy amire Isten elhívott téged, be tudja tölteni ezt a földi küldetésed. És most kérlek, hogy mondd utánam ezt az imát. Mondd utánam, hogy drága mennyei Atyám, az Úr Jézus Krisztus nevében eléd bemegyek. Kérlek, Úr Jézus, bocsáss meg nekem minden bűnömet. Hiszem, hogy Te itt jártál a földön 2000 évvel ezelőtt, hogy az én bűneimet, átkaimat fölvigyed a keresztre. Kérlek, Úr Jézus, bocsáss meg nekem minden bűnömet, és töröd ki az én nevemet a halálnak a könyvéből, és írd fel az én nevemet az örök élet könyvében. Amen. Azt mondja a Biblia, hogy egyetlen egy bűnös embernek a megtérése miatt sokkal nagyobb öröm van, mint hogyha 99 igaz ember tért volna meg, és én ezért most a Jézus Krisztusnak a nevében megbocsátom minden bűnödet, de hogy Jézus Krisztus is mondta, annak az embernek, akinek a nyoszójája ott volt a Betesdának a tavánál, azt mondta, hogy többé ne vétkezz, hogy rosszabbul ne legyen az állapotod. Erre kérlek, hogy ne vétkezz többet, forgasd Istennek az igéjét, járjál gyülekezetbe, és keressed az Urat, azt mondja a Biblia, míg megtalálható. Hívd őt segítsége a nyomorúságnak az idején. Ő megszabadít téged, és te dicsőíted őt. Légy áldott, az Isten áldása, vigasztalása legyen rajtad, Jézus nevében.